Javaslatok, beszámolók hangzottak el az elmúlt évről az általános fogyasztási szövetkezetek és kereskedelmi társaságok országos szövetsége elnökségi ülésén. A konferencián a májusi közgyűlésüket is értékelték, amelyet az elnökségi tagok sikeresnek és eredményesnek ítéltek. Emellett az elmúlt fél év legfontosabb eseményeiről is beszámoltak. Elhangzott rendszerük a januárban végrehajtott kötelező béremelés hatása alatt van. Dr. Zsészőke Zoltán, az országos szövetség elnöke azt mondta, cégcsoportjukban országosan több mint 32 000 dolgoznak, akik nagy része szakképzettséggel rendelkezik. Hozzátette, a szakmunkás minimálbér január 1-től 25%-kal nőtt, ami a kis településeken működő boltjaiknál sok problémát okozott. A nagy költségnövekedés miatt várhatóan ezek a boltok veszteségesek lesznek, és mi azt kértük a kormánytól, hogy az ezeken a településeken működő kereskedelmi vállalkozások számára, függetlenül, hogy a mi csoportunknak a tagjai-e, vagy bárki más üzemelteti ebből a szempontból, teljesen mindegy, hogy ki a tulajdonos, adjanak járulékkedvezményt annak érdekében, hogy boltokat ne kelljen bezárni. Hozzátette, a kormány arra jutott, hogy ez egyelőre nem vezethető be, más megoldást kell találni. Ezen kívül egy még meg nem született jogszabályról tárgyaltak, a nyugdíjas szövetkezetekről szóló törvényről, amely, mint az elnök elmondta, nagy segítséget jelentene a vállalkozásaik és az egész magyar nemzetgazdaság szempontjából. Óriási munkaerőhiány van az országban, amit a frissen végzett szakmunkás vagy diplomás fiatalokkal egyelőre nem tudnak betölteni, fogalmazott dr. Zsészőke Zoltán. Hozzátette, ezért is szeretnék visszacsábítani a munkaerőpiacra a nyugdíjasokat. Azt mondta, ehhez nyújtana segítséget a nyugdíjas szövetkezetek kialakítása. Kiemelte, a tervezet szerint olyan járulékkedvezménnyel lehetne a nyugdíjasokat újra foglalkoztatni, amelyekre jelenleg nincs lehetőség. Hozzátette, a konstrukcióban a munkaadónak nem kellene utánuk szociális hozzájárulási adót fizetni, a dolgozót pedig csak személyi jövedelemadó terhelni. Elhangzott, amennyiben ez a kedvező foglalkoztatási forma elindul, az országos szövetség segíteni szeretné a szövetkezetek megalakulását legalább régiós szinten.